Sziasztok, Kosok! Köszöntelek a csatornámon, Attila Taró. Ebben a videóban azt fogjuk megnézni, hogy egy elveszett kapcsolat hogyan alakul. Mi a kapcsolatnak a témája, mi volt a kapcsolatnak a célja, miért ért véget ez a kapcsolat, valamint megnézzük azt is, hogy van-e lehetőség arra, hogy ez a kapcsolat újra éledjen, vagy sem. De mint mindig ez egy általános kirakás, így igazán figyelj oda azokra az üzenetekre, amik relevánsak a számodra, és engedd el a többit. De lássunk hozzá, néhány videó elég érzelgőse, tehát ha ez történik, akkor kicsit légy türelmesebb. Tehát itt a hold kártyából az első negyed hold jött ki, ami jelzi azt, hogy a kitartásod próbára lett téve. Tehát igazán jelzi azt, hogy ez a kapcsolat egy próbatételi időszakon ment keresztül. Nem csak maga a kapcsolat, hanem te önmagad, vagy a társad is, és igazán arról szólt, hogy tesztelje a te állóképességedet érzelmileg, valamint a szándékaid tisztaságát és a lelki fejlődésedet. Tehát igazán az univerzum olyan kérdésekkel kényszerített, hogy szembenéz, hogy hajlandó-e vagy szembenézni a nehézségekkel az igazi szerelemért, vagy valóban azt akarod, amit mondasz. Tehát általában ez az energia egy áttörés előtt jelenik meg, valamint olyankor is, amikor el kell engedni valamit, ami igazán nem stabil alapokon áll. De nézzük meg, hogy miről szól a taró. Tehát itt igazán a kapcsolat célját az érmék 4-es írja le. Az érmék 4-es, ami valószínűleg azt tanítatta veled ez a kapcsolat, hogy hogyan viszonyulsz az irányításhoz, a kontrollhoz, a veszteségtől való félelemhez és az érzelmi elzárkózáshoz. Mert ez a kártya arról szól, hogy valamihez túlságosan ragaszkodunk, valamit nem akarunk elengedni. Ez lehet egy személy, lehet régi sebek, régi problémák, de jelentheti azt is, hogy igazán féltékenység volt a kapcsolatban. Tehát itt lehet az is, hogy egyikőtök vagy mindkettőtök túlságosan ragaszkodott a biztonsághoz, elzárkózott és félt megnyitni. Tehát itt felmerülhet ez a kérdés, hogy ez valódi szeretet volt-e, vagy igazán a magánytól való félelem volt az, ami irányította. És segítette a védekezés, vagy inkább akadályozta ezt az intimitást. Tehát ez a kártya gyakran mutathat karmikus leckére, ami a megnyílásról és az elengedésről szólhat. De nézzük meg, hogy miért szakadt meg a kapcsolat. Tehát itt a botok 3-asa az jelzi a jövőbe való nézést, a fejlődést. Tehát itt lehet, hogy valaki tovább akart lépni, fejlődni akart, vagy tágítani a horizontját, és a jövőről igazán eltérően gondolkodtatok. Lehet, hogy ez egy távkapcsolat volt, ahol nem egy városban, országban, vagy akár kontinensen laktatok, de lehet az is, hogy eltérő szemléletetek volt. És igazán itt lehet, hogy már egyikőtök készen állt a fejlődésre, míg az másik érzelmileg nem tartott ott. Tehát itt lehet, hogy rossz időzítés volt, vagy valami nem volt szinkronban. De nézzük meg, hogy mi lesz ennek a kirakásnak a végkimenetele. De előtte ne felejts el lájkolni, megosztani, valamint feliratkozni. Azzal jelzett, hogy ez a kirakás segített, és te is segítesz nekem abban, hogy növeljem a csatornát, és eljusson az üzenet mindazokhoz, akiknek szüksége van rá. Neked ez csak egy gombnyomásba telik. Remélem, hogy már meg is nyomtad mind a like és a feliratkozás gombokat. És ne felejtkezz el a kommentekről. Nagyon kíváncsi vagyok arra, hogy hogyan rezonál ez a kirakás a te életedre vonatkozólag, valamint írd meg azt, hogy hogyan alakult ez a kapcsolat, mi az félelmeid, elvárásaid, persze, amit hajlandó vagy megosztani. De nézzük meg, hogy mi a jövő, mi az újrakezdésnek a lehetősége. Hát igazán erről az erő kártyája mesél nekünk, ami jelzi azt, hogy igenis van lehetőség a kapcsolat helyreállítására, de ehhez érettséghez, türelemhez és belső erőhöz van szükség. Mert igazán az erőlapja az azt tanítja,
hogy a félelmeket nem erővel győzzük le, hanem szelídséggel, önuralommal, figyelünk arra, hogy uralkodunk ugye önmagunkon. Tehát a visszatérés igazán akkor lehetséges, ha megtanultok bízni egymásban, képesek vagytok őszintén és éretten kommunikálni, és igazán türelmesek vagytok, nem sietitek el az egész kapcsolatot, hanem egyik lépés után teszitek meg a másikat. A pakli alján pedig az érmék ásza jött ki. Az érmék ásza, ami igazán ez egy alapenergia, tehát jelzi azt, hogy új kezdet lehetséges, mert az ászok mindig egy új kezdetről szólnak, és ez egy olyan mag, amiből sok minden fejlődhet ki, hogyha gondoskodsz róla, hogyha odafigyelsz rá. Tehát, ha újra kezditek, akkor lassan és tudatosan épülhet fel valami tartós, valami, ami hosszú távon csodálatos lehet. De alapjába véve ez a kapcsolat így is egy nagyon fontos magot ültetett el benned, ami a jövőbeli kapcsolataidban segíteni fog abban, hogy sokkal értékesebb kapcsolataid legyenek. Hát igazán ennyi van számotokra, remélem, hogy ez a kirakás segített, és újra üdvözölhetlek.